van, és utána van egy, ami rajta egy bal 4. Van egy rajta Rajta a bal 4, és utána egyből jobb 4. Rajta a bal 4, és utána egyből jobb 4. Egyből jobb 4. Azaz, jobb 4, és utána sír, és utána... Utána itt van egy sima balnak. És utána 200. És utána lesz... Ja, jó. Utána 200 és lesz egy jobb 4, ami csúszik. Jobb 4 csúszik. És utána egy bal 5, rajta a jobb 5. Rajta a bal 5 tempó. Itt a jobb 5. És rajta a bal 5 tempó. És utána 300. Bal 5 tempó és rajta a 300. És 300 után jobb 6 kienged. Jobb 6 kienged. 300 után jobb 6 kienged és utána 200. Egy bal 6 visszafordít. Bal 6 visszafordít. Bal 6-osra visszafordulunk, és utána 150. Így van, és utána egy jobb 2 tempó. Jobb 2 tempó. És utána egy sikán, ami 3 soros és jobbról. Utána 100, és utána sikán jobbról. Sikán jobbról, és utána bal 3, és utána vissza egyből jobb 6 visszafordulunk. Jobb 6 visszafordulunk. Utána egy sima jobbos sikán. És utána egy sima balos sikán, és utána egy jobb egy padló. A következő jobb egy padló. Bal 2 jobb 3. Szűk. Utána bal 3 rajta a jobb 3 szűkes padló. A jobb 3 szűkes padló. És utána jobb egy padló jön. Utána jobb egy padló. És utána jobb 3 padló. És utána bal 3 jobb 4. Bal 3 és rajta a jobb 4. Azt elgyöktük! Azt elkiszem. Azt. Ez komoly van. És utána jön egy bal 2 rajta a jobb 2. Bal 2 rajta a jobb 2, és utána egy bal 3 kiúzol, és szűk a vége. Utána egy jobb 6. Jobb 6 visszafordult rajta a bal 3. Elmelegedett, vagy mi a faszom? Utána egy bal 3. Elmelegedett, az meg. Az kurva jó volt, nem? Jó volt, ahogy mondtam, vagy hangosabban, vagy hangosabban már nem jó. hallottam az infót. És magát az infók azok jók? Most még jó. Jó. Hát ha rallyban mennénk, akkor nem lenne jó, de itt még Egyébként nem rossz. Szerintem nem rossz. Tehát Nem. visszaadja a valóságot. Az meg mi a faszom füstöl, csak a gumi? Vagy a fény? Szerintem a fény. Hülye vagy basznak, ez nem volt egyszerű, hallod Arni? Ez nagyon komoly volt. Ezért kell jönni. Hülye vagy, ez Meg kell nagyon... nézni a motort, mert picit belibegett. Jó. Kézüteket most nem húzd be. Összeég, tudod?